ugye a 76 alapítvány, mint egy őrkényi civil szervezet, és az általán működtetett Hőlékballon Múzeum egy kicsit elmutatkozott az őrkényeknek. Ezért hát meghívtam a őrkényi képviselőtestület tagjait és az őrkényi civil szervezeteket, és természetesen bárkit a faluból, aki érdekel valamilyen szinten az, hogy Őcsényben létezik Hőlékballon Múzeum, vagy esetleg nem tudott róla, de most akkor hallani akar, akkor ez egy lehetőség, hogy most eljöttünk és bemutatjuk. Egyrészt ezzel a mobil kiállítással, aminek az a címe, hogy veterán ballonosok, látható egy némely képen, hogy milyen 1976, 80, 90-ben készült fényképek és dokumentumok. Ez már egyébként pár éve megvan és bejárta a világot, hát legalábbis az országot, több hőlékballon versenyen bemutattuk, tehát már ismeri a magyar hőlékballonos társadalom, sőt külföldiek is, mert a múzeumban vannak olyan gyűjtemények, amit például a német hőlékballonos csapat ajándékozott, osztrák is volt, a British Airways balloncsapatról biztos sokan hallottak Őcsényben, mert ők kb. 30 éve járnak ide. Ők elhozták nekünk a megnyitó ünnepségre az első magyar hőlékballon versenyre felajánlott kupát, ami annak idején a British Airways csapat és a malév hőlékballonok között volt vetélkedés, és hát mint ilyen nyilván egy első ilyen tárgy, ami a terítékre került, és ez mindjárt a múzeumban is. Na most, hát 2016. decemberében hirdettem meg egy régebbi ötletről vezérelve, hogy van egy ilyen hőlékballon történeti tény, hogy az első magyar hőlékballon, a HO001 lastomjelű, az itt Őcsényben emelkedett a levegőbe. Így adta a történetet, és egy régebbi dédelgetett célunk volt, hogy ennek emléket állítsunk egy emlékművel. És hát erre meghirdettünk egy adománygyűjtést, és hát össze is jött kb. Egy év alatt az 1 millió forint, ami a szoborállításhoz volt szükséges. Ez kicsit bonyolult és hosszú történet, most nem megyünk át. Lényeg az, hogy létrejött ez az emlékmű, volt alapkőletétel, volt emlékműleleplezés, közben megalakult az alapítvány, létrejött a múzeum, volt egy alapgyűjtemény, ami azóta nagyon-nagyon komolyan kibővült, és folyamatosan bővül most is. Mondhatnám, hogy nagyon kicsi pénzből nagyon nagy értékek jöttek létre, de nem csak az számít, hogy most mondjuk az alapítvány vagyonának a könyv szerinti értéke már 22 millió forint fölött van, holott még a fele sincs fellentározva. De nem csak a pénzérték, hanem az, hogy szépen lassan nagyon sok ember dolgozott rajta. Az országból, különböző helyekről ugye kaptuk az adományokat, és hát bizony Őcsényi községnek is sokat köszönhetünk, mert idejöttem ezzel az ötlettel, mondhatnám álommal csak, és helyet adtak magának az emlékműnek, aztán a múzeumnak, és tulajdonképpen, mint Őcsényi civil szervezet, mindenféle kedvezményekben, és mostában már kisebb támogatásokban is van részünk. Úgyhogy tulajdonképpen, ami egy kicsit furcsa volt számomra, hogy ma is a félfalu nem tudja, hogy van Őcsényben emlékmű, meg Hőlékballon Múzeum, de reméljük, hogy ez most már lassan el fog majd terjedni. Különösen azután, hogy néhányan majd most lejönnek velünk, és villanyfénynél megnézzük, ez tényleg nagyon szép a kiállítás, és még talán lesz egy kis hőlékballonos meglepetés is a végén, illetve ma estére tervezünk egy kis sorsolást, hogyha valaki úgy érzi, hogy még nem repült életébe, de szeretne, akkor lehet, hogy a szerencse kedvez neki.
2 papírt majd kihúzunk azok közül, amikre fölírjanak a nevetek. Jó, ezt bármikor meg lehet tenni ott az első asztalnál, meg a piroskánál. Most arra szeretném kérni a szakszóval rendelkező hőlékbalonosokat, hogy legyenek kedvesek ide fáradni, és szembe ülni az őcsényekkel. Tehát ahogy már elmondtam, hogy meghívtuk tehát a képviselőtestületet. Szeretnék kérdezni, nem szeretnék az őcsények elé szeretnék ülni. Akkor még. Ahogy említettem, a képviselőtestület tagjait hívtam meg, a polgármester urat Balogh Györgyi jegyző képviseli most, és vannak még képviselőtestületből tagok, akiket most köszöntök, illetve a civil szervezetek részéről, akik eljöttek szintén. Nagyon örülünk nekik, és hát mi elég sokan eljöttünk hőlékbalonosok is, akik rendelkezésre állunk, hogy egy kicsit bemutatkozzunk, tehát el is mondom mindjárt. Simon Sándor Kecskeméti hőlékballon kapitány, aki a magyar ballonozásban egyelőre az egyetlen bejegyzett oktató szervezetnek a vezetője. Durányi Gábor a Gemenc hőlékballon csapat egyik kapitánya. Katai István. Katai István. Jó, erre mondtam? Igen. A Juni hőlékballon klub, Stieber József a alapítványunk elnöke, és a Stieber csapatnak a kapitánya, Mészáros László, szintén a Juni Ballon klubnak a hőlékballon kapitánya, magam pedig Sós Mihály vagyok, az alapítványnak a titkára és a mindenese. Hát csak tulajdonképpen mondom, nagyrészt ez a célja, hogy Német Zoltán is jöjjön ide közénk, mert hát... Német Zoltán feltétlen jöjjön, a Székesfehérvári Alma... Szakszót mondtad, és most... Ja, jó van. Meg a Alma hőlékballon klubnak a vezetője, és hogy úgy mondjam, senior hőlékballon versenyző, aki a legújabb trófea gyűjteményt és eddig a legnagyobbat ajándékozta a múzeumunknak. Hát ilyen 180 kupa körülbelül, és majdnem ugyanennyi érem és egyéb relikvia, amiknek 4 darab 2 szárnyas üvegvizsgét kellett venni, mert különben nem fért volna el, úgyhogy nagyon komolyan megváltozott az állandó kiállításunk ezzel. De hát nem az az érték, mert csak a vitrén volt $500 000 forint, de ami benne van, az azt hiszem, hogy felbecsülhetetlen érték, egy életmunkája, úgyhogy örüljünk Zoltának. És hát nem tudom, hogy kinek milyen kérdése van, mire kíváncsi azzal kapcsolatban, hogy hogyan lehet Őcsényben emlékmű. Mi az őcsényi hőlékballonozásnak a múltja? Biztos a legendákból lehet hallani, hogy tulajdonképpen már a 70-es évek végén, a 80-as évektől kezdve, egész a rendszerváltásig, meg egy kicsit utána is nagyon komoly rendezvények voltak. Ugye persze könnyű azt mondani, hogy a Mén repülőgépes szolgálat, mint egy milliárdos állami cég, és sok-sok repülőgép, helikopter és mindennek a tulajdonosa, aki jóba volt a honvédséggel és az MHS minden szervezetével, tehát hatalmas támogatás volt mögötte, de hát ennek következtében Őcsényben olyan hőlékballon versenyek voltak, hogy a nyugatiaknak a szemük szájuk elállt. Az is csoda, hogy egyáltalán a vasfüggönyen átengedték őket, de miután még ide megérkeztek, és hát egyrészt szíves vendéglátásban volt részük, nem csak az, hogy olyan megnyitó ünnepségek voltak, hogy millióféle repülőgép, helikopter és mindenféle bemutató volt, műrepülő kötelék volt akkoriban, Aerotriga néven a nyíregyházi pilótaiskolának a csapata, egy világhírű műrepülő kötelék volt. Tehát ilyen
ilyen dolgok történtek Őcsényben, és emiatt ez egy legendárium. Tehát az, hogy Őcsény és a hőlékballonozás az a világban mindenhol, ezekben a körökben ismert. Hát én magam voltam tanulja, hogy a kaliforniai kormányzó volt itt hőlékballonnal, és a Gemenc nevű magyar hőlékballont, egy ilyen piros, kockás hőlékballon volt itt a repülőtéren, akkor avatták föl. Tehát óriási dolgok történtek, és hát jó tudjuk, hogy akkoriban a TSZ-ek államigazdaságok vezetői ugye nem a saját zsebükből fizették azokat a támogatásokat és ajándékokat, amiket a versenynek adtak támogatásnak, de az legalábbis kívülről úgy látszott, hogy ez egy csoda. És hát nagyon sokan, elsősorban nyilván a vezetők is befurakodtak a csapatokba, de minket hőlékballonosokat is visszahívtak mindenhova, a világ minden tájára, úgyhogy ez a magyar, az őcsényi és a németországi, franciaországi, svédországi, Albuquerque, New Mexico és Saga, Japán, jól mondom? Igen. Tehát a világ minden táján hatalmas versenyek voltak, és a magyar versenyzők nagyon komoly eredményeket értek el. Még néhány éve, ha jól tudom, Szagába Molnár Csaba leakasztotta a slusszkulcsot arról a Poznáról, amivel az a Toyota, vagy nem tudom milyen Honda, vagy milyen szponzornak az autója ezzel az övével. Ez egy versenynek az egyik formája, hogy a Poznáról le kell akasztani a kulcsot, ő megnyerte az autót. Na tehát ilyen hatalmas globális hatóereje van, és ezek a pilóták, ezek mind nagy örömmel jöttek Őcsénybe, és máig is azt mondják, hogy az őcsényi hőlékballonozás az valami kuriózum. És tulajdonképpen azért mondtam, hogy legyen emlékmű és legyen múzeum, mert ez csak az, hogy élve kell tartani ezt a hagyományt. Jó, hogy manapság nincsenek már olyan támogatók, mint amik voltak, de azért mindenki úgy érzi, hogy ezt azért magáért érezheti. És ebben szeretnénk segíteni, és hát reméljük, hogy tudatosodik előbb-utóbb a lakosságban is, hogy ez a múzeum, ez a vendégmű, ez az őcsényieké. Mert hát lássuk be, hogy én most még itt vagyok, Szexárdról, sűrűn itt vagyok, és csinálom, amit lehet. De hát a többiek Budapestről, Kecskemétről, Székesfehérvárról nem fogják tudni kezelni ezt a múzeumot, tehát ezt itt az őcsényeknek, ha én nem tudom, akkor valaki másnak innen kell. Tettünk már lépéseket, ugye vannak fiatalabb kollégák is, helyiek is bevonultak a szervezésbe, tehát én bízom benne. Sőt, az alapító okiratban is benne van, hogyha bármi történik a Pannonia Alapítványon, akkor ez a múzeum automatikusan Őcsényre száll. Nyilván nem viszi el senki, mert így van. Nos, hát én nem akarnám szaporítani a szót, itt rendelkezésre állnak a akiknek meg annyi élményük van az őcsényi hőlékballonozással kapcsolatban, és hát nem tudom, hogy kinek mi a véleménye arról, hogy mint őcsényi mit hallott erről, vagy mit nem hallott, hogy egyetérte azzal, hogy kell nekünk valami hírverést csinálni ezzel kapcsolatban, hogy valóban az legyen. Ez a harmadik ballon mindig, az első kettővel nem mertek bejönni az őcsények, mert azt mondták, hogy szakmai rendezés nincs helyünk. Tehát most itten, amit én elmondtam, az aztán szakma nem volt. Szívesen elmondom, hogy kell világítani a hőlékballon, de biztos, hogy ez is téma lenne. Nem beszél arról, hogy ez a sok okos ember is mindig van. És az önök kedvéért. Ki beszélne? Beszélgetés van, persze. Kárpáti Ferenc vagyok. Hát addig, míg az első kérdező nem kérdez, addig én kinek a képviseletére?
magánemberként, de a képviselő párjaként, a községi képviselő párjaként. Nekem azt fogalmazódott meg, részben választ kaptam. Egyik kérdésem az lett volna, hogy hát az országban milyen lefedettség van, tehát hol vannak még ilyen klubok. Tehát nagyjából ez most így elhangzott, de lehet, hogy van több is, nem tudom. Szerintem Simon Sanyi el tudja mondani, hogy körülbelül mik vannak, ő ismeri az összes klubot az országban. Hát, hogy országosan, mert az elhangzott, hogy a világban is, sőt, hát más földrészen is van. A másik pedig talán mint egy műszaki oldalról kérdezve, hogy fejlődött a hőlégballon. Tehát az eleje milyen volt, ami itt szállt föl először, és milyen ma. Biztonság oldalról, technikai oldalról, vagy egyéb. Van-e változás? Köszönjük. Ez egy olyan kérdés, ami már a hátralevő időt már abszolút lefedi. Hát nem muszáj teljesen, csak... Sanyi, mondjál valamit a klubokról, és akkor utána én a fejlődésről szívesen beszélek. Igen, az országban egyébként teljes a lefedettsége, azt mondhatni a repülőklubok által a légvonalazásnak. Régebben nagyon sok olyan repülőklub létezett és élt, ahol tényleg nagy klub közösségek voltak. Ma már ez átalakult, 3-4 nagyobb klub van az országban, és a legtöbb ballon most már magánkézben van és magánüzemeltetők által repülnek. De egyébként, ahol nagyobb ballonos élet van, az Debrecenben még vizsgálkod újra, Kelet-Magyarországból haladva, Tiszaújvárosban van repülés, Szolnokon, Hajdúböszörményben, Szolnokon, nem tudom még mennyire aktív, Hajdúszónok még az teljesen aktív, ott lesz most egy rendezvényünk májusban, és Közép-Magyarországon, Budapest és környékén viszonylag sok repülőklub van, Kecskeméten vagyunk egy klubban, szegediek vannak, akik még nagyobb létszámmal repülnek. Itt a Duna mellett ugye Szexádon van klub, itt Őcsényben konkrétan, igen. Baracskán, ott a Váli völgyben van egy klub, aztán a Balaton. Balaton mellett ott van egy nagy utasreptető csapat, ahol hány főség van. Zalaegerszeg, Nagykanizsa, azon a részen, és Sopron és Győr, ahol ezek a klubok üzemelnek. Ja, az úgy, bocsánat. Fehérvár Székelyre? Székesfehérvár, igen. Igen, bocsánat. Ők meg a Dunaföld, a Dunakanyárban. Valami folyik. Valami folyik. Hát akkor ez már égezetes. Szabolcsék. Én azt javasolnám, hogy hallgassuk még meg Turáni Gábor kapitány urat, aki ugye jelenleg is a Gemenc Hőlégballon klub keretében az egyetlen helyi klub, aki hát Pőcsényben van egyébként a telephelyük, és hát itt helyben csinálják. Hát repülgetnek, versenyeznek és sétarepültetést is csinálnak. Egy kicsit a klub történetéről pár mondatban csak. Elég régen indult vissza, 1983 óta létezik a Gemenc Hőlégballon klub, annak idején még az MHS keretein belül folytak a repülések, és a rendszerváltás környékén alakultunk át sportegyesületté. Jöttünk, mentünk, több települőnk is volt, de végül itt a reptéren kötöttünk, illetve most már itt a Kossuth utcában van egy kis telephelyünk, ahol szeretnénk kialakítani a bázist végleg. Úgyhogy itt maradunk a környéken, nem kell megérni az utca közepében, nem fogunk felszállni. Folyamatosan bővülünk, keresünk új tagokat, várunk mindenkit szeretettel.
helyieknek nagyon nagy előny, hogy nem kell sokat utazni. Csapattagjaink több helyről terülnek össze Fad, Szexárd, vannak Őcsények is, vannak Őcsényi pilótáink is. Úgyhogy nagyjából ennyi, ami a klubéletre vonatkozik. Hát biztos sokat láttak minket a kék balonnal, illetve a kis sárgával, murek színesekkel, mi vagyunk azok. Itt szoktunk repkedni a környéken. Most van egy új ballonunk, egy viszonylag új, hát használnál nekünk új. Aztán fehér, páncéltáblával közepén. Úgyhogy ez a két ballon, a kék és ez a fehér ballon, ezt mostanában látható. Nekünk márciustól októberig tart a szezonunk. Utasokat repültünk általában. Őket úgy mondtam is eljáró találkozókra, versenyekre. Nagyjából ennyi, de bármi kérdés van, nagyon szívesen válaszolok rá. És tényleg szeretettel várunk mindenki, családtagokat, fiúkat, lányokat. Én még a második felére válaszolnék, ha nincs ezzel kapcsolatban. Ha nem kellően tájékozott ember megkérdezi, ki lehet klubtag, akinek van bőlékballonja? Na. Hát azt mi is mind úgy kezdtük el, hogy mindenkinek megvan a polgári foglalkozása, és szembe jött velünk, kerestünk, tagokat hirdettük, jöttek az emberek, megnézték, valaki maradt, mint például én is, 6 éve vagy 7 éve csatlakoztam a csapathoz, először csak olyan félváról gondoltam, hogy kis szórakozás, aztán most már ki se lehet szakítani minden, úgyhogy ilyen szerelem első látással volt. De bárki jöhet, tehát nagy előny, hogyha van jogosítvány. Hát azt az egyet kérjük, a többi az megoldható. Már hogy autóra. Igen, autóra. Hogy igen? A bőlékballonra kell jogosítvány. Arra kell, de az egy másik kérdés. Arra is kell. A bőlékballonra ugyanolyan jogosítvány kell, mint bármely más repülőeszközre, hiszen ha valaki rájön a kosárba, akkor az élete a kapitány kezében van, és ugyanolyan felelős, mint bármely más. A kérdés második felére röviden válaszolnék, csak a hőlékballon hogyan fejlődött. Tulajdonképpen az első hőlékballon, amikor elkészült, ez a Pannonia, akkor ugye a modern kori hőlékballonzás a 60-as években indult el, amikor feltalálták a propangázégőt. Mert addig mindenfélével fűtöttek, roppant balesetveszélyes volt, sokan meghaltak, stb. De ez a szabályozható gázégő és a modern vékony hőlékballon anyagok, ezek egy nagyon biztonságos repülőeszközzé tették, és elkezdődött a 60-as években Amerikában. Gyorsan átterjedt persze Nyugat-Európába, és Magyarországon nem tudom melyik kis folyóiratban, valami ezermester, nem tudom milyen folyóiratban láttak Gulyás Géza nevű repülőgépszerelőt, hogy van ilyen, hogy hőlékballon, itt látta a képen. És hát ilyet nekünk is kéne magyaroknak csinálni, és megbeszélte a repülőgépes szolgálat vezetőivel, meg néhány embert maga köré gyűjtött, mérnököket, egyeket, és hát nem tudta, hogy milyen ez az alakzat, de úgy látta, hogy a teteje az, mint a gömb lenne, utána meg milyen kúbszerű az. És akkor ebből a kettőből összeraktak egy alakzatot, ami több helyen látható a kiállításon Pannonia felirattal. És hát nagyon nehéz volt az égőt kitalálni, mert azt tudták, hogy gázzal megy, de volt egy nagy titok, amit nem tudtak az elején, hogy az égő az csak akkor tud megfelelő teljesítményt adni, hogyha a folyadékfázisba jön ki az égő. Gázfázisban a disztópörzsölő az működik, de az nem viszi fel a hőlékballont a levegőben. Ez egy speciális műszaki megoldás, hogy végig folyadékfázisba jön, a palack olyan, mint egy szódás szifon, tehát az aljáról szívja. És egészen addig, amíg ezen az előmelegítő spirálból visszamegy a fúvókába, és amikor kijön a fúvókából a folyadék, akkor azonnal gázfázissá alakul, 240-szeres a térfogata, és ez a hatalmas gázmennyiség azonnal elég. Ez sokkal erősebb, mint egy harckocsi. Ez egy hatalmas teljesítményt produkál, és ez azért ezt a több ezer köbméternyi levegőt ugye felmelegít, és ezáltal emelkedik. Na most nagy nehezen rájöttek,
szereztek egy nyugati égőt, lekoppintottak, stb. És aztán utána már biztonságos égők lettek, és ami nagyon érdekes repülés történetileg, hogy Magyarország volt az egyetlen a keleti blokk, vagy nem tudom, hogy mondjam, a szocialista országok közül, ahol aztán hőlégballon gyártás alakult ki. Két központtal, az egyik a budaörsi repülőgépes szolgálatnál, ez volt a kezdet, de aztán gyorsan hozzácsatlakozott a bányászati aknamétő vállalat textilüzeme Pécset. Ott is voltak hasonló megszállottak, és akkor egymást segítve ott is lett hőlégballongyár, ami aztán nagyon gyorsan fejlődött, és hát úgy alakult, hogy engem csábítottak le pár év múlva oda főmérnöknek, innen Őcsényből. És hát így aztán egészen, hát én magam gyakorlatilag az uniós belépésig gyártottam ballonokat, mert nem akartam megfelelni az uniós előírásoknak. Volt a Szuper Hőlégballon Egyesület, akik megcsinálták, de hogy 5 évig dolgoztak rajta, és rengeteg pénzt beleöltek. Valójában nem nagyon szerették volna a nyugati szövetségiek, hogy Magyarországon is legyen hőlégballongyártás, ezért azért elég sokat akadályt gördítettek eléje, de végül is hát lett valamilyen engedély. És a másik, az aknamétő vállalatból kivált egy másik cég is, a Nothez Antal vezette társulat, akivel kezdetben együtt dolgoztam, és hát ők nem tudom, hogy szereztek-e uniós engedélyt, de sokáig gyártottak hőlégballonokat. És hát tulajdonképpen ugye a 90-es évek közepéig, tehát volt magyar hőlégballongyártás, ami nem volt a nagy Szovjetunióban se egyéb szocialista országban, mi adtuk el lengyeleknek, bulgároknak, Litvániának, akkor még ugye mint tagköztársaság. Én magam voltam Almatában, Kazahsztánban. Tehát ilyen nagyon komoly hőlégballon történeti értékek vannak, és ezek azért valamilyen szinten kötődnek Őcsényhez. Most meg már főleg, hogy itt alakult meg a Magyar Hőlégballon Múzeum. Nem tartom valószínűleg, hogy még egy hőlégballon múzeum létesülne az országban, úgyhogy ez most már rámaradt az őcsényiekre, nem tudom, hogy mondjam, szavarra a fül. Na hát ennyit a műszaki dolgokról, nem tudom, hogy valakinek van egy érdeklődési témája. Vagy ti már tudtok mindent. A hőlégballonozás kötődik repülőtérhöz? Nem. Annyi a különbség a többi repülősporthoz képest, hogyha valaki hőlégballonnak akar repülni, akkor nem útvonalat kér a repülés irányítástól, mert hiszen a repülőgépek útvonalon közlekednek, és a hőlégballonok pedig nem arra mennek, akarnak, amerre fújja őket a szél, és ezért általában egy területet jelölnek ki, egy magassági plafonnal, hogy ebben a légtérben repülhetnek bizonyos időtől bizonyos időig, maximum napjátékről napnyugtáig, de főleg reggel és este, mert napközben, hogyha termik van, akkor a hőlégballonról nem repülnek. Beszélgetnünk kell, amíg már nem sötéten. A kérdésre egyébként a válasz igenis meg. Tehát a hőlégballon is egyfajta repülési ágazat, és nyilvánvalóan valamilyen szinten kötődik a repülőterekhez is. Tehát nagy rendezvényeket, jellemzően olyan helyeken tudunk megtenni, ahol megvan hozzá az infrastruktúra, megvan hozzá, valami mást akartam mondani, az infrastruktúra lefedi ezt az egészet. Így hát a repülőterek rendelkeznek ilyesmivel. Tehát a rendezvényeknek jelentős része repülőtereken van megszervezve, főleg a nagy méretűek. Tehát Misi bedobta itt ezt a varázslatot, hogy Albuquerque, ez nyilván nem túl sokat mond, ez egy új mexikói repülőtér, ami 800 000 hőlégballon gyűjtik össze minden évben. Egyszer ezt nyilván nem lehet Józsi bácsi szántásában megcsinálni, ez egy nagyon komoly repülőtér. És ha már ezt itt vagyunk Őcsényben, akkor nyilván
egy repülőtér, tehát most miről beszélünk, tehát néhány 5. repülőtérhez is. Annyi a mi előnyünk, hogy fel tudunk szállni nem repülőtérről is, de jellemzően kötődünk a repüléshez. Az összes többi része, tehát a felszállásnak kívül összes többi része, a légtérnek a használata, stb. Ez mind ugyanabban a repülő környezetben zajlik, mint itt bármelyik kis repülőgép, ami itt áll a repülőtéren. Tehát a biciklisek is járhatnának az autópályán, ha ugyanaz a sebességgel közlekednének és stb. Mint az autók, de nem. Tehát mi kötődünk ezekhez a repülési szabályokhoz, semmiféle kivétel nincs ránk nézve. Azon kívül, hogy a motoros repülőgépekkel minket kikerülni, és nem nekünk a motoros repülőgépek. Akkor az a légtér használatot ugyanúgy be kell jelenteni, hogy egy repülőgépnek a jól értem, tehát nem kitalálni. Igen. Ugyanúgy van radarválaszeladó bizonyos légterekben, stb. Egy légi jármű. Ugyanaz feltételei vannak a jogosítvány megszerzésének. És hol milyen bázisok kinek kell jelenteni, vagy de van egy regionálisan osztva, vagy? Igen, nem. Nem is. Természetesen regionálisan le van osztva, de ebben az összefüggésben Magyarország egy régió, és Magyarországon egy ilyen bázis van, ezt úgy hívják, hogy Hungarokontroll. Ez Ferihegy mellett helyezkedik el a központjuk, onnan a központi forgalmi irányítás, és úgynevezett repülési tervet kell rajtunk repülésen. Ugyanabból a teremből irányítanak minket is, mint a Jumbo-t fönt a... Hát ugyanaz az ember, aki az összes repülőgépet. Annyi könnyítésünk van, hogy nem tudjuk megmondani, hogy hol fogunk leszállni, ezért az úgynevezett repülési tervnek ez a rubrikája üresen marad. Gyakorlatilag ezt nem tudják így kezelni a repülőgépet, bőven elég, ha felvételik ezt telefonon. De ez egy messzire menő szabályzat komplexum, ebben most nem szívesen működik. De ha gondolják, akkor bármik az a reggel 5-ig csak végig csak elég szép a szabály. Lehet, hogy azzal le tudnák egyszerűsíteni, hogy magyarországi légtereket alapvetően 3 csoportra oszthatjuk, úgy, mint ellenőrzött, nem ellenőrzött, meg tiltott légterek. És hát ugye, ha hátulról kezdjük, a tiltott légtereket nem csak a hőlégbalonnak, minden légi járműnek tilos használni. Ilyen például közelünkben Paks. Oda nem érdemes berepülni. Így van. Aztán jönnek a korlátozott légterek, a korlátozás benne van, hogy valamilyen korlátozás alá esik, ott egyszerűen ennek meg kell felelni, vannak időszakosan korlátozott, vagy egyéb módon korlátozott légterek, például a repülőtereken is nem úgy van, hogy én fogom, aztán leszállok például a Ferihegyi repülőtéren, van ez egy korlátozott légtér, ami számunkra, sőt a balonnal egyáltalán nem járható. És akkor viszonylag egyszerű, hogy itt a közelben vannak olyan légterek, amik pedig nem korlátozott légterek, ezekre könnyebb számunkra a szabályzat, de minden más esetben egy korlátozott légtérben ugyanúgy meg kell felelni, rádióengedéllyel lehet berepülni, esetleg transpondert kell használni, és itt a közelben, hála Istennek, nekünk csak további egyéb szabályoknak kell megfelelni, így például természetvédelmi terület, ugye, ahol magassági korlátozás nem lehet zavarni az állatvilágot, tehát például Gemenc fölött nem lehet elrepülni 50 méter magasságban, mert ott bizony azt be kell tartani, hogy 400 méter magasságban kell átrepülni fölötte, vagy például vannak itt is olyan részek, amit nekünk egyéb más miatt el kell kerülnünk, például drón légtér, tehát ha azt esetileg valaki azt a területet megkérte magának, mert drónterületnek nyilvánítja, akkor arról nekünk tudnunk kell, és azt nekünk sajnos el kell kerülni. Segítik, tehát ezt nem kell egy eltanulni valakinek, aki felszáll, hogy
De meg kell tanulni. Hát de, és ez néha annyira bonyolult és szövevényes, hogy fogja a pilóta a fejét, és ehhez jönnek olyan elektronikus eszközök, amelyek segítik így a munkánkat, mert ez lehetetlenség lenne ma már papír alapon. Tehát nincsenek olyan aktuális térképek, amik például a napi drónlégtereket alkalmazzák. Ehhez elektronikus alkalmazások, tablettek vannak, vagy okostelefonra letölthető programok, amik segítik így a repülés közben a munkát. Tehát az a háromfajta légtér az a 8, amit felsoroltam. Az a 8, pontosan. Egy gyors dolgot még Azért oldjuk föl ezt a problémát. Technikai érdekelődő. Előfordulhat, hogy most délután 5 órakor eszembe jut, hogy föl akarok szállni, telefonálok egyet, és azt mondják, oké, akkor ezen a területen 2000 méterig mehet, és egy fél óra múlva a levegőben vannak. Tehát azért igen, nem annyira vészes a dolog. Hát, Szőcsényben nagyjából így van. A Tolnai fotballpályán, az is megmondható? Hát, hogyha az ottani fotballklub beengedi az embert, akkor persze. Tehát a helyre utaltam. Most a jogi aspektusról beszéltünk, de azért ne felejtsük el, hogy ahhoz, hogy most ilyen homlokra csapokat szeretnék repülni, ezért tudnom kéne, hogy erről beszél. Ettől, hogy most sokkal jobb a politikusoknál nem mindig. Mit szeretnénk csinálni, miért szeretnénk csinálni. Tehát ez nem úgy van, hogy kocsmába sörözés közben eszünkbe jön, akkor menjünk repülni, hanem ez nyilvánvalóan egyfajta felkészülés, ami azért jóval repülés előtt van. És amikor úgy gondoljuk, hogy most szeretnénk repülni, akkor meg kell szervezni a csapatot, mert én pilóta ez nem vagyok elég. Az kell majd egy képkocsi vezető, aki utána hozza a utánfotót, amire visszateszik a balont, meg legalább a balon mérettől függően a 2, 3, 4, 5, 6 ember, aki majd föl is teszi rá. Le lenni még aránylag egyszerű, mert a balon is könnyebb, mint újraépíteni. Amikor összejött a csapat, meg minden, akkor szél és egyáltalán időjárási adatoknak megfelelően kiválaszthatunk egy felszálló területet, egyeztetünk a tulajdonossal, hogy szabadon felszállni, vagy talán egyeztetünk van egy általános nem szokhatunk felszállni. Úristen, és akkor szépen kivonulunk, és akkor megállapítjuk, hogy a szél természetesen legalább 90 vagy 180 fokra ellenkező irányba fut. Vagy ha megyünk, vagy biztosan felszállunk, és megnézzük, hogy valamit csinálni. A repülés irányításnak is a kérdés erre vonatkozott, hogy legalább 20 perccel előbb illik bejelenteni, hogy repülni szeretnék. Mert nekik ennyi a feldolgozási idejük. Itt szolgáltatás egyébként van? Tessék? Szolgáltatás van, vagy ilyen, vagy hogy úgy, mint a közvetítőzőket? Dehogy nem. Itt önuralom uralkodik egyelőre. Alapvetően tulajdonosuk kell venni, hogy bárkit kapnak, akkor egyrészt tudjuk az engedélye, másrészt a biztosítók van gyorsabb rendszer. Tehát nem igazán szoktunk ezzel játszadozni. Utána igen. De én még nem találkoztam olyan sporttal, ami nem a kocsmában végződött. Még a sakkozó is. Igen, az úgy szeretnék valamit. Tudjuk, hogy a lég, vagy a légbalon a szél hajtja. Van egy mondás, azt is tudjuk, hogy széllel szemben, de nem nagyon érdemes. De mégis az a kérdésem, nem foglalkozott a szakma azzal, hogy irányíthatóvá váljon valamennyire a hőlégbalon. Többször. Hát valójában ugye a hőlégbalon irányítható bizonyos körülmények között. Ugye hál' Istennek, ugye amikor tehát képzeljük azt, hogy fúj a szél valamilyen irányba. Ez mondjuk igaz fönt néhány ezer méter magasan, de ahogy jövünk közelebb a talajhoz, itt vannak hegyek, a szexuális dombság, épületek, fák, stb. És ez egyfajta turbulenciát okoz a talaj közelben. És ez a turbulenciában mindenféle fajta irányok elő tudnak fordulni. Mert jellemzően ugye nagyjából szélirányban, de sok esetben pont ellenkező irány is előfordul. És azzal tudunk mi navigálni, hogy különböző magasságokban ezeket a különböző irányú szeleket keresgéljük, és ezzel lehet valamilyen szinten. Hát ebből Zoli meg a legtapasztaltabb versenyzőmódszeres a köztünk. Hogy lehet egy célt megtalálni?
Legalább 200. De van olyan versenyszak például, ahol... Konkrét példa, tehát mit tudom én, jelen voltam, Debrecenben 104 balon vett részt egy főrégballon világbajnokságban, és volt olyan versenyszám, ahol az első 50 helyezett, az 1 méteren belül találta meg a cél. Melyik az a cél egyébként, hogy pontosan leszállni, vagy hogy gyors? Nem, ez kétféle dolog van. Vagy kijelölnek egy célt, és akkor kifeszítenek 2 korbát, és akkor oda kell dobálni bizonyos, mi markernek hívjuk, egy ilyen jelzőszalagot, vagy manapság már egyre inkább nehéz GPS-szel, és főleg a nagyobb távolságban vannak ettől a célkeresztől. De vannak teljesen a levegőbe kijött célok is. Tehát földnek semmi köze hozzá, levegőnek közelít meg a balon, és azt a GPS-szel igazolja azt, hogy jót jár. Abban különbözik a hétköznapi életünkről, hogy komolyabb versenyeket. Tehát nem akkor, amikor kimegyünk jópofnőre repülni a hajlették, akkor nyilvánvalóan az időjárási információra támaszkodunk, amit a mindenféle internetes portálokról le lehet venni. És nem véletlenül mondtam azt, hogy kimegyünk és 180 fokkal arrébb fúj a szél, és akkor főleg a meteorológiai szolgálat, akkor mindig megesküszik a Fejékofenekére, hogy északi szél van, amikor mondanék, hogy de téli van. Mindegy, mert de ő azt látja, hogy északi. Konkrétan előfordul. Adott egy ilyen versenyen, oda települt meteorológusok vannak, rendszeres szélméréseket végeznek, ami azt jelenti, hogy ilyen kis, úgy hívják, hogy pilotba felengednek, és akkor az ilyen 100 méteres, 200 méteres rétegekben a szélsebességeket is irányítani. Ezt a versenyzőknek a tudomására is hozzák. Egy nagyobb versenyen, ha egy országnak több balonja szerepel, akkor a versenyzők egymás között megosztják az adatokat, és hogy milyen magasságban milyen szelet találtak, és akkor lehetséges az, hogy akár méteren belül legyen, mondom, a 104-ből 50 balon méteren belül szélet eredményt érteni. Úgyhogy minimum 2-3 mondjuk egy teljesen konkrét példa, ez 2 hete volt Lengyelországban, hogy a mezőny annyira szétszóródott, hogy az egyik versenyszám győztese 2790 méterrel nyerte meg a versenyt. Számot, mert a többiek annyira szét. Jó esetben számolva. A kérdésnek volt egy olyan része, hogy miért nem csinálják meg, hogy irányítható legyen. Erre válaszolnék nagyon röviden, azt úgy hívják, hogy léghajó. Tehát nem csinálnak mást, mint egyébként mondjuk ilyen borsó alakú, és a kabin mögé még oda tesznek 1 vagy 2 toló légcsavart, és akkor az léghajó, az irányítható, a hőlégballon pedig nem. De egyébként tényleg, hogy a szél milyen érdekes, akkor én csináltam azt az egyszemélyes ballont, ott hátul látszik középen, ott lógok egy kis evedenzetben. Itt Őcsényben a reptérnek ezen a végén felemelkedtem, egy olyan 50-100 méterre. Ott elmentem majdnem Decsig, ott leereszkedtem, és visszajöttem a felszállóhelyre ilyen pár méteren. Tehát ilyen réteg szelek vannak, hogy még ilyen kicsi helyen is, de máshol is előfordult, hogy felszálltunk egy helyről, nem volt egy verseny, volt csak találkozó. Felszállt a mezőny, Szlovéniában a sírkát, azt a szép kis völgyet, és szépen elmentünk, nem tudom, 3 kilométert, más utána, nem tudom, felemelkedtünk egy kicsit, hogy mi történt, de úgy, hogy visszajöttünk, és gyakorlatilag ott szálltam le hozzá. Ami most ilyen furcsa, megmagyarázhatatlan, hogy milyen a légtér, de hát ezzel a hőlégballon nagyon sok minden alkalommal belefuthatnak, hogy megtalálják. Tehát a hőlégballonnal ez a tudás, hogy megtaláljam azt a réteget, ahol arra megyek, amerre szeretem. Ez nagy gyakorlat. Igen? Én nem kérdezni szeretnék, néhány gondolatot, nem baj, nem állok föl, ugye? Néhány gondolatot szeretnék elmondani a ballonozással kapcsolatban. Hát a ballonozás hőskorára vagy őskorára nevezhetjük akárhogy, én nem emlékszem, mert akkor még gyerek voltam, de arra emlékszem, amikor a 80-as, 90-es években itt Őcsényben tömegében megjelentek a ballonosok, köztük a sok külföldi.
És itt meg kell említenünk Szalma Gábornét, az akkori polgármester asszonyt. Én azt gondolom, hogy ő nagyon sokat tett azért, hogy Őcsényben ez a dolog ilyen szintre fejlődjön, ahova akkor fejlődött, rengeteg külföldi jött. És ugye a balonosok annak idején Decsen szálltak meg, valamilyen módon a decsiekkel volt kapcsolatuk. A Marika gyerekek, hát ne hagyjuk már, hát itt vagyunk Őcsényben, itt van egy csomó sváb származású ember, a Németországból, Hollandiából is talán jöttek, balonosok örülnének, ha szót is tudnának váltani valakivel. És attól kezdve az őcsényi lakosok évente, hosszú, szerintem évtizedeken keresztül befogadták ezeket a balonosokat, és óriási, hosszú távra kötődő barátságok, kapcsolatok alakultak ki. Szerintem még a mai napig is tartanak ezek a kapcsolatok a külföldiekkel. Úgyhogy én azt gondolom, hogy itt a Marikát emiatt meg kell említeni, mert ő annak idején ezért nagyon sokat tett. Az őcsényi lakosok érdektelensége hangzott el az ilyenfajta rendezvényekkel kapcsolatban. A balonozással kapcsolatban azt gondolom nem volt érdektelenség soha. Az a rengeteg gyerek, amikor a megnyitó volt, meg a zárórendezvény, akik tömegével mentek a repülőtérre, és éljeneztek, és élvezték ezt a dolgot, és ahány őcsényinek lehetőséget adtak a balonozásra, én azt gondolom, hogy ez mindenkinek egy gyönyörű, életre szóló élmény, emléket jelent. Egy ideig ugye nem volt balonozás, és hál' Istennek újra indult ez a dolog, és nagyon örültek ismét az őcsényiek. Kicsik, nagyobb, talán csak a kutyák nem, amikor felszáll a rengeteg balon, de egy csodálatos látvány, úgyhogy én azt gondolom, hogy mi csak köszönhetünk önöknek, hogy ezt itt Őcsényben megteremtették. És hát a Misinek a lelkes munkája, amivel az alapítványt létrehozta, az emlékművet állította, a kiállítást, ugye a múzeumot létrehozta. Én azt gondolom, hogy Őcsény nevében mi csak köszönetet fejezhetünk ki önöknek, és ha a képviselőtestület nem is olyan nagyon nagy összegekkel, de a lehetőségeihez mérten eddig is támogatta, és azt gondolom, hogy a jelenlegi testület a továbbiakban is fogja, és bízunk benne, hogy a következő testület is, mert tényleg nagyon szép, amit önök végeznek, és nagyon sok erőt, kitartást, jó egészséget kívánok a munkájukhoz a jövőben is. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Nagyon örülök, hogy ez elhangzott. Nem beszéltünk meg előre, hangsúlyozom, hogy ez elhangzik, de valóban hát egy bizonyos korosztály emlékszik erre, hogy Őcsényben ez történt. Valóban nagyon sok családnál aludtak a balonosok, külföldiek is, magyarok is egyébként, főleg Őcsényben, Decsen, és valóban komoly barátságok voltak. Hát ugye az idő telik, azok a balonosok is megöregedtek már, akik annak idején ide jártak, de egyébként az igény még most is megvan. Tehát, hogyha itt nem azt mondom, hogy olyan anyagi körülmények között, meg olyan megnyitó ünnepséggel és minden, de azért, ha lenne rá lehetőség, és ugye most megkezdődtek ezek a dolgok, hogy volt itt egy nemzeti bajnokság, és az idén ősszel is lesz egy pontszerző verseny. Nyilván egyébként ilyen rendezvénynek, mint a háborúhoz körülbelül ugyanaz kell, pénz, mert a szállás, az étkezés és a gáz. És hogyha itt 20 csapat van, az körülbelül 80 ember, a versenyigazgatósággal, rendezőkkel együtt, az már 100 ember. 100 embernek reggeli, ebéd, vacsora, szállás kell, és akkor még meg kell venni a palacgázt. Minden repülésnél mondjuk egy palacgáz, a 23 kilós palackot nagyjából mindenki ismeri, aki nem tudom, hogy most mennyibe kerül egy 23 kilós palacgáz, de a balonosoknál inkább 30 kilós palackok vannak, azt hiszem, és egy repülés, egy ilyen 1 órás repülés körülbelül egy palacgáz. Tehát ez a 3 költség nem van, a szállás, az étkezés és a gáz. Ha ez megoldódik valamilyen támogatással, én nem mondom, nyilvánvaló, hogy Őcsény község hogy mondjam, költségvetése, az nem biztos, hogy elbír egy ilyet. Hát ez olyan, nem tudom, 10 milliós nagyságrendű, gondolom egy ilyen versenynek a költségvetése. Tehát nyilván, hogy
ez a fő akadály. Nem azért, mert hogy a balonosok nem szeretnének jönni, nagyon is szeretnének. Sőt, bizonyos nyugati csapatok azt mondják, hogy mindent kifizetnek, csak csináljunk már őséglemes. Jó, hát a magyarok azért nem ennyire gazdagok, tehát ők azért jobban szeretnék, hogyha csak 100 000 forint lenne a nevelési díj, de hát 4 embernek a szállása, étkezése egy hétig, meg a gáz, az nem jön ki 100 000 forintból, tehát nyilván valamilyen egyéb forrásra van szükség. Úgyhogy hát ennek ellenére az akarat megvan a helyiekben is, meg a balonosokban is, és hát próbálkoznak. Ugye most megújult egy kicsit a balonozás azzal, hogy de volt itt néhány év, amíg nem is volt képviselete a balonsportnak, vitorlázó repülők vitték, hogy azért tudjanak versenyezni a versenynők. Most már pár éve megalakult a Magyar Balon Szövetség, és ők rendezik a nemzeti bajnokságokat és egyéb pontszerző versenyeket, és hát számítanának arra, hogy itt Őcsényben is legalább egy pontszerző verseny minden ősszel meg tudjanak rendezni. Hát nehéz ügy, ahogy mondtam, az anyagi része. Hát, úgy tudom, hogy most is kaptak egy kis támogatást erre a célra, nyilván nem elég, meg ugye valamennyi nevezési díj, meg talán a Balonszövetség még innen-onnan majd összekaparja. Most például Kaposvár nem véletlenül vitte el, gondolom, a nemzeti bajnokságot erre az évre, mert azért a kaposvári Őcsény ez kicsit nagyobb, mint az Őcsény. És ott van egy egyetem, egy agráregyetem van Kaposváron, az lesz a bázis, és hát most csinálnak nagy balonos bandályt, most májusban. Úgyhogy mi az alapítványunkkal elmegyünk, elviszük a kis kiállításunkat, és visszük a hírét a Őcsényi Balonmúzeumnak, mint ahogy visszük majd a Szegedi Világbajnokságra ősszel, az egy nagyon nagy rendezvény lesz, és ott a Simon Sanyi lesz az egyik rendező, úgyhogy ő ott már helyet biztosít nekünk, hogy bemutatkozhassunk. És hát nagyon szép projektek vannak, most például erre a rendezvényre nem szántunk sok pénzt, hogy nem kaptak enni szegények, nagyon sírnak, de vannak komoly projektjeink. Az egyik például az, hogy szeretnénk, hogyha Hamvaiból újjá életne a Pannonia őrégbalon, ez a bizonyos AA001-es, ami hát egy nagyon szép repüléstörténeti tény lenne, hogyha ez megtörténne. Most hát egy ilyen őrégbalonnak az ára, ha csak a kupolára gondolkodunk, mert kosaratlégőt adnának hozzá ki, az akkor is olyan 10 millió forintos nagyságrendű dolog. Ma már ugye nincs magyarországi hőlékbalongyártás, én csináltam egy 5-6-8 évig. Tudom, hogy mit jelent, de meg tudnám csináltatni egyébként. Hát reméljük, kicsit gyűjtünk, de elindultunk. Az első fotók most itt már az én telefonon megvannak egy ilyen 1 méteres méretben, a terveim alapján kiprinteltettük, kiszabtuk, megvartuk, fölfújtuk egy porszívóval, nagyon szépen mutatja a Pannonia balonnak az alakját. Ebben az évben, ha minden sikerül, egy 8 méter magas, 100 köbméter térfogatú, rádiótávirányítású hőlékbalon készül a Pannonia színeivel, alakjával, amiben nyilván belülni nem lehet, de azért nem kicsi, 8 méter csak a kupola, meg még a kosárló inkább 9 méter magas, és ez nagyon szép lesz este, meg fölfújva szép csendes időben. Ez lesz talán ez megdobja majd a projektet, és egyszer majd lesz pénzünk igazi hőlékbalont is csinálni. De ez például egy nagyon szép cél az alapítványnak, és tényleg komoly marketinget tudna hozni még neki, ami hozna további adományokat. Egyébként hát tényleg így az adományokról megemlékezve, már említettem, hogy Németh Zoltánnak a gyűjteménnyel nagyon megdobta most a kiállítást, de hát egyébként állítom, hogy még van Magyarországon, ha nem is ekkora, de mondjuk felekkora trófeagyűjtemény, meg legalább 5-6-8 embernek lehet.
én nem mondom, hogy hozzá kell ide, mert otthon is biztos szépen mutat, de előbb-utóbb ugye kiöregszenek, és mielőtt kidobnák, az utódok el fogják idehozni. Úgyhogy ennek a múzeumnak a gyűjteménye még tovább fog gazdagodni. És hát csináljuk ezeket a rendezvényeket tavasszal, ősszel, meg megyünk a örlékballonversenyekre. Most például úgy mondják, ezt a nemzetközi szövetséget, a Federal International Aviation Svájcban van a központ, a legnagyobb repülési hatósági központ, és az ő PR részlegüktől kaptunk egy levelet, hogy ők szeretnék összegyűjteni globálisan az világban, hol vannak örlékballonmúzeumok. Hoppá! Ennek vagyunk mi. Úgyhogy már van egy kiváló cikk, ami ékes angol nyelven különben megjelent a British Ballon Múzeumnak az újságjában, mert említettem a Finfish nevű pilótát, aki 30 éve ide jár, és ő beléptetett engem ebbe a közösségbe. Úgyhogy az ő újságban megjelent ez a cikk, ehhez még hozzáírunk egy keveset, és akkor ennek a komoly svájci központnak a valamilyen szintű lapjában megint Pőcség fogja vinni a hírt, hogy van ilyen örlékballonmúzeum. Miről beszéljünk? Nekem eszembe jutott, hogy nem tudnak-e számolni valamilyen különleges eseményről, ami ott fönt a levegőben történt, valami sztoriról, vagy érdekes dologról tudnak-e nekünk valamit mesélni? Reggelig. Igen? Hát ennek vannak publikus és kevés. Azt mondta, hogy érdekes. Tehát amikor az úr úgy gondolta, hogy az őrségnek a szíve álasztatják a kezét, hogy kell megkérni az örlékballonba, és ez rendszeresen azzal szokott végződni, hogy azt mondja, hogy igen, és szerelőfonokra azt mondták, hogy nem. Az egy érdekes további 40 percet jelent. Ehhez kapcsolódik. Szerintem itt mindannyiunk elég sok lánykérést már levezéljelt odafönn. Ezeknek mindig ugyanaz a forgatókönyve, rendszerint az egyik fél azért tud róla. Nos, lehet úgy járni, hogy ez sem történik meg. Felszálltam egy fiatal párral, azaz inkább úgy fogalmaznék, hogy az úr az körülbelül velem egyidős volt, és a hölgy pedig egy jóval fiatalabb. Hát a repülés első pár perce eseménytelenül zajlott, majd utána az úr lehajolt valamiért. Mondom, hát megint kifogtam egy olyan utast, aki rosszul van, hát majd ott a kosár aljába majd el lesz egy darabig, rendszerint mindig 20 perc után fölállnak, és utána élvezik tovább a repülést. Nem ez történt. Az úr fölállt, akkor már láttam, hogy miről van szó, kinyitotta a kis dobozkát benne a gyűrűvel, hát akkor a szokásos, bár nem beszélték meg velem, de következik a lánykérés. És akkor ugye ünnepélyes, látom, igen, lánykérés, drágám, van egy kis meglepetésem a számodra, és nyújtja a karikagyűrűs kis dobozkát. Mire váratlanul a hölgy is lehajol, és mondja, drágám, nekem is van egy meglepetésem a számodra. Ő is elővette egy dobozt, kinyitotta, nem láttam először, hogy mi van, majd jobban megláttam, egy cumi volt benne. Ha jól emlékszem, én is még 40 percet repültem, ez alatt az időszak alatt ők sírtak, zokognak, egymásnak. Én magamnak repültem, mert őket más semmi nem érdekelte. Azóta is tartott a kapcsolatod, a gyermek is már vagy 5 éves, úgyhogy hát, így is lehet járni. Nagyon-nagyon sok. Általában a repülőgépen repül az ember, nem találják azt a hibasszállító a gépen, ugye elhangzik az, hogy majd utazó magasság van, akkor jönnek a utaskísérők és hozzák a kávét, tehet, stb. És bizonyos alkalmakkor nekem szokásról elmondom az utasnak, és majd utazó magasságon kávét el, majd fel lesz szolgálva.
És akkor szépen emelkedtünk, repülgetünk, mert megkérdezték, hogy utazó magasságon vagyunk már? Mondom, persze, hogy a hajón, és akkor elővette a kávésülékét. Hát kiderült, hogy ez Romániában történt. A nagyszebeni vizerbázisnak a 2 kilókája. És erősen vették a viccet. De az, amire nem váltam szó, hogy nem fogjuk el. Hát gondolom, persze. De a fantáziánk az működik. Aki egyébként ilyen sztorikra kíváncsi, és van ideje a Szőcsényi toronyban, a kiállító térben nézegetni a tévét, ott van körülbelül 2-3 órányi olyan megszerkesztett felvétel, ami gyakorlatilag ilyen eseményekről szól. Ugye, hát én nagyon régóta, hogy említettem, én nagyjából a 90-es évek közepén kiszálltam a hőlégballonozásból, de előtte azért, különösen itt a Szőcsényi légtérben egy pár száz órát azért elrepkedtem, és amíg gyártottam, addig voltak itt olyan rendezvények, gyári rendezvények, amikor összehívtunk nemzetközi mezőt, és hát a saját termékeinket mutattuk be. Az egyik nagyon érdekes volt, mert itt voltak Szlovéniából, Horvátországból, Szerbiából, Boszniából olyan emberek, akikkel akkor írtunk alá ilyen disztribútori szerződést, hogy ők majd a mi hőlégballonjainkat fogják árulni a délszláv térségben. Nagyon szépet repültünk, van róla egy film összevágva, nagyon szép film a Gemenci erdő fölött, akkor még nem volt ez a korlátozás, csodálatos felvételek születtek. Címe is van a filmnek, hogy a súlyballonok a Gemenci erdő fölött, vagy valami ilyen felvétel. És hát mondjuk a slusszpoén az volt, hogy nagyon jól sikerült, nagyon sok pénzbe is került, majd hazamentek, és egy hónapon belül kitört a horvát-szerb háború. Ami azt jelentette, hogy ezek az emberek utána szóba se álltak egymással. Sajnos ilyen dolgok is történnek így a nemzetközi hőlégballonozás területén. Ez elég nagy bukás volt, de azért azt mondhatni, hogy ettől függetlenül nagy barátság volt hőlégballonosok között, akárhova megy az ember. Hát talán egy kedves emléket azért csak megosztani, ez 1986-ban volt. Az én akkori főnököm a légi hatóságnál azt mondta, hogy Laci, te meg elkezdettem a szőlégballonhozni. Én addig csak vitorlázó repültem. És ülettem is részvitorlázó repülőversenyeken, de az is volt itt rengeteg. De a vitorlázó repülésnél ugye alapvetően nincs motor, az ember kinéz, és úgy el tudja dönteni, hogy körülbelül milyen messzire tudok eljutni. És egy osztrák pilótával repültem, Sió csatorna fölött visszanéztem a repülőtérre, és megállapítottam, hogy innen már nem lehet visszaérni. Már legalábbis vitorlázó repülőtem, mert nekem legalább 10 percig tartott, hogy tudomásul vettem, hogy nem is akarok visszamenni. És hát itt repültem először hőlégballonnal, és nagy tolmásig repültünk. Sokan voltak ilyen. A vitorlázó repülés után, vagy egyáltalán egy repülőgépes repülés után egy rendkívül furcsa élmény volt, és amikor itt eltöltöttük azt az egy hetet, és visszamentem a repülőtérre, és akkor az itt tapasztalt mikrometeorológiai jelenségeket sikerült bemutatni a kollégáknak, akkor csak úgy néztek, hogy ezt hogy csináltak. Hát mondom azért, mert a valóban megtapasztaltam, hogy ezek léteznek, amit egyébként csak úgy keresztül szoktunk repülni. Vannak ilyen kezdeti emlékek, és aztán faágat így görösen adunk keresztül repülni. Már olyan a fán, letöltük azt az ágat, amit keresztül repülünk. Nem a ágon, hanem a fán. Na mindegy, szóval azért. Mégis legyen egy szakmai dolog, bár megígértem, hogy ma nem lesz.
de előjutott eszembe, hogy vitorlázó repülőből lett hőlégbalonos, és ez nagyon furcsa, ugyanis a két részre oszthatók egy bizonyos szempontból a légijárművek, vannak a levegőnél könnyebb és a levegőnél nehezebb légijárművek. Ugye a levegőnél nehezebb légijárművek azok a szárnyuk miatt emelkednek föl, a levegőnél könnyebbek pedig hát inkább Archimédes törvénye miatt, és ezek ugye gyakorlatilag két irányban vannak a balonok meg a léghajók, illetve vannak a meleg levegővel, illetve a héliummal működők. Így hát vannak hőlégballonok, hőléghajók, gázballonok és gázléghajók. Ezek a levegőnél könnyebb légijárművek, és hát ezek ugye egy kicsit máshogy működnek, mint a levegőnél nehezebbek, de ezzel lezártuk a részét a dolog. Nekem is van egy ballonos élményem, mondtam, nálunk is volt a felszállásokban németek, állandóan győzködtek, hogy nem szálljak már föl, de kicsit bátortalan voltam, na egyszer rábeszéltek, én nem tudtam, hogy milyen fajta repülés lesz, úgy mondom, hogy megyünk kiló magasra, összeszedtem minden bátorságomat, elmentünk ide a Decsi határba, felszálltunk, és talán lókavadászat, vagy nem is tudom, valami milyen program lehetett, hát én nem tudtam, hogy az milyen magasan történik, ugye. Hát a Őcsény-Decs közötti kiserdőnek a tetejét éppen súroltuk magasságilag, és aztán annál följebb nem is mentünk. Bántam is, meg nem is, de van egy élményem, hogy én azért balonoztam, és föl vagyok avatva, és büszkén mutatom a fényképet, hogy én bizony ültem hőlégballonban. Igaz, hogy magasan nem, de az is jó volt. Van ott egy hasonló élmény. Igen, én is így ballonoztam először talán. Nem is számítottam rá, éppen a Friedrich Lószékat meghívtuk vacsorára, a sűrű vacsorát készítettem nekik, de közben ja, hát előkészültem és eljöttünk. Hát akkor még én is ilyen kis miniszoknyában, tűsarkúcipőbe, kocsival megálltunk. Lósz leszállt, mondta, hogy gyere beszállni. Én is egy ilyen rókavadászaton vettem részt, úgyhogy ez is lett a nevem. A szántásba, tűsarkúban. Alig tudtam bemászni a valóságba, de azért valahol bekúztam mászni. Igen, ez volt az első. Sántóföldön egész jó. Volt több is, igen. Mennyire a férfiak sportja valami? Nem igaz. Kérdezem, hogy mennyire? Ja, nem, egyáltalán nem. Hát most csak abban jutott, hogy nálunk a fiatal hölgy ott hátul, ott integet. A pilóta a vendég. Zsuzsi, állj Zsuzsi is. Zsuzsi, te is álljál föl, légy szíves. Itt vannak a pilóta, és ott van növendék, aki most hamarosan vizsgálódott áll. Egy ugye csapattagok technikai, és most csak azt tudom, hogy nálunk a klubban mi van, hogy a csapat egy része nő, egy része fiú. Tehát különösebb válogatás nélkül. Hát nyilván, hogy meg kell fogni valamit, és föl kell emelni, és valamit kell rakni, akkor hát inkább mi emelünk, tehát azért a lányok nem annyira, de ők sem szeretnek nem emelni, tehát inkább oda jönnek, megfogják, azt amennyire tudnak segíteni, de nincs. Én nem gondolom, hogy ez kimondottan férfias lenne ez. Éppen inkább jellemző volt, mert akkor nem nagyon tudok női pilótát a régi időkből, de hát a legtöbb női pilótát a ti klubotokat egyébként így a történelmek is. Hát kitán kívéve most. Már hogy ősebb velünk elég gyakran, de igen, tehát hogy pilótákkal vonatkozásával sem, tehát nincs egy ilyen differencia. Ahogy van a gázpolc pilóták is vannak. Szóval igazából a gázpolcok emelgetése az, ahogy valamiféle korlátozott, de hát nagyon érdekes volt, Budaörsön fordult elő, hogy a ballont szerveztettünk, és megkértem azt a barátaimat, hogy segítsetek már betenni vissza a helyére, és utánfutóra fel. És akkor persze nyilván elsütötték azt a viccet, hogy nem nehéz ez, meg ilyesmi, és akkor nálunk ez a lányok dolga. Ugye ismerjük ezt a viccet, hogy mit jelent ez a lányok dolga. Na mindegy, a vicc ugye el is ült, aztán amikor egyszer Merindával megjelentünk és minden ezt csináltak, és elpakoltak a ballont ketten, akkor néztem, hogy ez tényleg a lányok dolga. Tehát abszolút egyenértékű tagok és pilóták a lányok.
És hát Európa-bajnokságon is lehet találkozni tisztán női csapattal. Tehát amikor 4 nő idejön egy külföldi országból, soha nem járt Magyarországon, és elvisz egy szép dobogós helyezést. És ők is mindent nekik kell megmozgatni, és még a sofőrök is. Nagyon jó helyezett magyar bajnokok is, vagy magyar pilótanők is van a világbajnokság listában is. Tehát semmi nem akadályozza meg a jövő héten jelentkezően. Jó, hát ha ők nem szimpatikusok, akkor jók vagyunk mi. De segíteni mindenféleképpen. Nagyon érdekes egyébként, hogy kérdez kicsit követő másik aspektust is. Nálunk is van olyan tag, aki ugyan nem ül a balomba, de követni azt igen. Hát, ő azt élvezi, hogy megtalálja a balot, hova ér, amikor leszáll, és neki az egy kihívás, hogy ezt a feladatot. De a kosárban egyszerűen bele pusztolni sem lehet. Több szempontból részben nem akarja, mások meg 150 kg, de ettől függetlenül. Milyen feltételei vannak, hogy valakiből kapitány váljon? Ó, hát az nagyon egyszerű. Van valami esetleg valami életkori határ? 16 évesen elmúlt, akkor már lehet. Hát a biológiai. De az is csak a kereskedelmi, de amikor az orvos azt mondja, hogy nem veszélyezteti, és a köznézek. Tehát egészen van egy orvosi feltétel a dologban, aztán el kell végezni a tanfolyamat. És akkor kap egy jogosítványt, az gyakorlatilag. Azzal a különbséggel nem 40 órát kell, nem csak 16. Igaz, hogy nem megyünk el közben a Tesco-ból bevásárolni, mint az autós iskolára, nem csak rendülünk, de Hát meg kell tanulni bizonyos szabályokat, a végigjáró ismerettel. Hát mondjuk néhány szabályt úgy meg kell ismerni. De az közben megvan, amíg az a 20 óra repülés megvan, közben meg lehet tanulni az elméletet is, le lehet vizsgázni. Én annak idején Kaposújlakon, mondom, a mai repülőtéren megkérdezem a vitorlázó repülőket, hogy eljöhetnénk-e. Mondták, persze, akkor mennek el orvosira. Elmentem és mondták, hogy hát sajnos meg széntévesztő, úgyhogy alkalmatlan a vitorlázó repülésre. Úgyhogy akkor én le is tettem róla, amíg aztán átment kerültem ide Őcségbe, és itt meg zajlottak ezek a borzasztó nagy hőlékballonversenyek, nekem mindjárt be kellett számon szervezni. Persze el is vittek repülni, és aztán megint eszembe jutott, hogy nem lehetne, és akkor elmentek orvos, mondták, ja, hőlékballonosnak, meg ejtőernyőknek nem számít a szisztéma. Örökösen, hogy így tettem is. Hány fő utazhat? Egy fő vezeti, egy fölött száll föl a légbalonnal, és hány fő tud elvinni? Vagy ez különböző változók? Sokféle ballon van. Hát vannak kicsi ballonok, például a versenyballonok, ami egy 2000 köbméteresek, az gyakorlatilag csak a pilótát tudja elvinni. Tehát ez kifejezetten a versenyre van kiegyezve. Tehát azok olyan ballonok, amik ugye arra vannak méretezve, tervezve, egy kicsit ilyen elrintott színvonalakból, hogy gyorsan tudjon függőlegesen közlekedni. És akkor utána jönnek fölfelé a ballon méretek, ugye 3000 köbméter ugye az, amit ugye leggyakrabban használunk, az a régi AX8-as jelölésű ballon. Az függően a hőmérséklettől 2-3 embert el tud vinni, vagy 4-et, hogyha ideálisak a viszonyok. És hát utána megyünk fölfelé, tehát 6-8 fős ballon, 10-12, de hát ma már léteznek olyan légbalonok, amikben most a mennyire 40 valány kétszintes kosárra. Tehát elvileg egy adott légbalonnak súlykorlátozása van. Hát az emelőerő határozza meg gyakorlatilag, hogy mekkora légköbméter ugye maga a ballon, annak van egy bizonyos emelőereje, és ezt határozza meg. Ugye ez maga a gyártó már előre lekorlátozza, hogy megmondja pontosan milyen emelőereje van. Hát ugye a pilóta feladata, amikor a terhelésszámítást csinálja, hogy ilyen annyi utassal kalkuláljon, ami abban a terhelésben. Igen. Hát
ugye nyilván a mi ugye még plusz gondolat hozzá, hogy hasonlóan a jogosítványra veszünk, ugye van egy B-kategóriás jogosítványunk, azzal vezethetünk maximum egy ilyen 9 személyes kisbuszt. Aztán, hogyha már buszra akarunk ugye minősíteni, akkor egy magasabb kategóriára van szükség, és így tovább. Tehát ugye Hőli-Balonnál is ugyanúgy A, B, C, D, E, stb. Kategória, mindegyik megvan az, hogy mekkora, ugye nem az utas számra, hanem elég több méterre vonatkozik, hogy ha már valaki akkor balont akar repülni, amire el tudni 10-12 ember, hát annak olyan kategóriájú minősítésének kell, hogy legyen, ami minősíti arra a méretű. Egy bizonyos létszám fölött kötelező még egy nem pilóta, de feltétlenül tartnak hozzá. Most kísérő. Akivel akkor is tud egy vészhelyzetnél, ugye, tehát ő egy képzett ember, nem a sógorom, aki most beugrik a mai napon, hanem ő egy képzett ember, aki egy rendkívüli helyzetben tudja segíteni a pilóta munkáját, akár le is tudnám hozni a balon. Nagyon szükséges, és megoldani egy vészhelyzetet. A repülőgépen a légutas kísérő alapvetően nem a kávétel szolgálása van, hanem 40 utasonként kötelező egyet tartani, és a vészkiműtést kell tudnak lefognálni. Fordulsz ilyen, hogy valaki rosszul lett, mint utas? Nem, pilóta. A Hőli-Ballonnal, aki Magyarországon nem volt ilyen esetben? Magyarországon nem van. Jó, az orvosi szűrés. Igen, hát időnként orvosi vizsgálatban, tehát valakinek vagy van a vérnyomásából, vagy a szívével, vagy ez nem kapja meg. Az időnként ez évente jelenti. Mondjuk az égkoromban, kezdetben kell. Hát 50 év fölött már évente kötelező. És egyre szigorítják a feltételeket, tehát meghívtuk a tavalyi Ballonpiknik rendezvényre a repülőorvost, aki elmondta, hogy hát ne haragudjunk rá, mert ő személyesen senkire nem haragszik. Egyszerűen csak azért egyre szigorúbbak ezek az előírások, mert általában az orvosi protokoll is egyre szigorúbb a légisportokban, tehát nekünk is egyre több és egyre gyakrabbi vizsgálatoknak kell megfelelni, de mi is képesek vagyunk megfelelkezni a korunkról, mert ahogy így az idő halad, azért mi is átlépünk egy sávon, tehát mondjuk 40 éves korig sokkal kevesebb vizsgálat kell, mint mondjuk 50 éves korban, és a fölött meg már egyesülőben. Én is ugye 50 fölött már az egyik évben szívultrahangra kell mennem, a másik évben a teljes rutin, tehát ki van ez találva, és talán pont ennek a szűrésnek köszönhető, hogy mi magunk is tisztában vagyunk a saját helyzetünkkel, így nem egy pilótánál kiderül, hogy ő inzulinrezisztenssé vált, egyébként nem tudná. De mivel minden évben vizsgálat van, hát ez még nem azt jelenti, hogy bevonják a szakszolgálati engedélyét, hanem meg kell tennie mindent ennek érdekében, vagy a vérnyomását stabilizálja, és akkor innentől kezdve ő továbbra is egészséges lesz. Tehát én azt gondolom, hogy mi magunk pilóták is hálásak vagyunk az évente visszatérő, igen szigorú vizsgálatnak, hiszen ez mindannyiunk érdekét szolgálja, mind az utasét, mind pedig a pilótáét. És hozzá kell tenni, hogy a ballonokat is évekre felülvizsgálják. Mint a műszaki lépő. Igen, csak nem olyan ritkán, mint a ballonokat. Kocsinál két évente csinálják, és ballonnál meg Évente nagyon szigorú felülvizsgálatás tehát a ballonok. Tehát ott elvileg műszaki hivat nagyon ritkán fordulhatna elő. És igaziból nem is szokott. Egészen biztos, hogy a baleseti statisztikákban a repülés az, ahol a legkevesebb baleset történik, és ezen belül is a Hőli-Ballonozásban meg a legeslegkevesebb. Tehát olyan fatális hibákból olvashatunk, ami gyakorlatilag jó, persze baleset, azért baleset nem terveztük meg, de nincs túl sok köze sem a pilóta képességéhez, a pilóta állapotához, és a ballon műszaki állapotához sem. Mondjuk eltekintve azt a pilótát, aki rossz időbe felszáll, mert ilyen is előfordul, de vagy fordult már velük persze nem. soha nem szálltott soha még azt is soha. Mégis itt vagyunk, ugye aztán volt. De főleg ha utasok, tehát vagyis
mert kicsit szétválik a dolog. Beszéltünk itt versenyrepülés, hogy másképp néz ki a balonos, meg mások élete is. Egy versenyrepülő balonnal, ez mások eljárás kell a szabálynak is. Ha utasok vannak a fedélzetben, akkor ez jelentősen csökken. Tehát addig, amíg egy versenyballonnal 10 méter per szekundumos 36 km/h szépen szabad felszállni meg le is, addig ez egy utasszállító ballon esetében 3 méter per szekundumra lecsökken, ami azt jelenti, hogy 10-12 km/h szélnél nem lehet erősebb. A függőleges sebesség is addig, amíg egy versenyballon gyárilag tud elvileg 10 méter per szekundum függőleges sebességet, gyakorlatilag 8 méterben van. Versenyen szankcionálják, és valaki ennél nagyobbat emelkedik a síjat. A utasszállító ballonnak ez ilyen 2 méter körül, 2 méter per szekundumban. Tehát ez az gyakorlatilag, amit a székről mint az ember. Tehát amikor azt így mutattam, hogy meg néhány félet el kell hozzá olvasni, nagyon sok mindenből terüljük össze. És hát én minden utasnak el szoktam mondani, hogy 3 szabály van. Az első a utasbiztonsága, a második a várható karbantartási költség, és a harmadik nem lényegtelen szempont, hogy megtaláljon minket a követő autó, és haza is tudjon vinni. Mert az, hogy megtalálod, hogy nem érted, oda is tud jönni. Tehát épp a múltkor beszéltünk erről a klubban egy ilyen esti meccsi során, hogy a követő autó adott volt tőlem 100 méterre és 42 km-t kell jutni, hát vagy volt közben vannak, ami nem volt így. Például a zsíros bőrge volt, de egy kis jelentőség. Tehát vannak ilyen szempontok, amit az emberek figyelembe kell venni. Amikor felszállítanak a légbalon, akkor előre tudja az ő leszállási helyét, vagy ez a időjárási körülmények miatt változhat, vagy változik. Tehát tudom azt, hogy itt felszálltam, és ismerve a légkörviszonyokat, majd itt fogok leszállni, ez most vagy sikerül, vagy nem. Én azt gondolom, hogy ez elsősorban pilóta függő. Már csak azért, hogy ha nézzük például a versenyeket, ugye a versenyzők konkrétan célokra repülnek rá, tehát gyakorlatilag méter pontosan megközelíti a célt. Nem arra gondoltam, mert... Igen, csak azért, hogy ez az egyik speciális eset, amikor ennyire ki tudja számítani, hogy hol fog repülni, még akár azt is, hogy mikor. A másik, amikor nem ennyire precíziós a történet, akkor körülbelülre az ember megmondja, hogy körülbelül merre fogok menni és körülbelül hol fogok leszállni. Igazán pontosan nem lehet, mert most mondok el egy konkrét példát. Volt egy kis mező, amire úgy terveztük, hogy szépen beszállunk, és gyönyörű szépen be is helyezkedtem, elkezdtem szépen beereszkedni, úgy, ahogy a nagykönyvben meg van írva, amikor jött egy ódasz, és engem elsodott a bálatba. Fel a falu fölé, és akkor még egy órát repültem, mire aztán le tudtam szállni valahol. Tehát ilyen is előfordul. De a legtöbb esetben azt mondom, hogy azért többé-kevésbé a csapattal sem akarunk kiszúrni, az utasoknak is azért valahogy emberi időben haza kell, hogy kerüljenek. Ezért többé-kevésbé úgy tervezzük a repülést, hogy azért lehető legjobban megközelítsük azt a tervet, amit azért a követők is tudnak, hogy körülbelül erre. De hát ez az az elmélet, mint a szerelem meg a házasság. Tehát, én nem hiszem, hogy bárki, ami a házasság, nagyon kitől elválni. Tisztelt a kivételnek. Ha van ilyen, én még nem találkoztam ennek. Tehát előfordulhat az, hogy mondjuk tudok egy teljesen konkrét példát mondani, erre 2 hete történt, megkücsötelt egy hétvégén Lengyelországban, velem történt, azért tudok nyugodtan beszélni. Repültünk előre egy órát, nagyon okos leszállunk. Csak 20-30 méter magasságban megfordult a szélirány, és 40 percet kellett visszarepülnöm, és egyszerűen nem volt hova leszállni. Tehát nem volt olyan biztonságos hely, ahol nyugodtan lehetett volna szállni, majdnem visszarepültem oda, ahonnan felszálltam. Hát ezzel abszolút nem volt a tervekben. Az, ami nagyon fontos, és a kérdésben úgy adottan van benne, hogy egy nagyon fontos szabály van, hogy illik legalább 40 perc üzemanyag tartalékkal leszállni, ami legalább egy kerék gázpalackot jelent.
akkor, amikor az utolsó lehetőségenél földet értem. Ez egyébként valahogy utasszállítógépekre is. Az összes lehetőséget kihasználta, akkor, tehát amikor már elment, mondjuk Ferihegyen akart beszállni, nem sikerült Pécsbe száll, akkor Pécsben még mindig 40 perc tartalékkal kell neki földet. Tehát ilyen, és ehhez hasonló szabályok, ezt elég erőteljesen korlátoztak. Mennyi az az idő, amennyi egy fizamban fönt lehet lenni egy valóban? Hát Konyikó úr, mikor megkerült a föld, akkor 11 napig volt. De honnan volt üzemanyaga? Hát ott húzolt a kis Az kosárkája. vegyes balon volt, tehát volt egy kis gáz is. Kis kosárkája körül volt néhány palacka. Tehát ugye a gázbalon tartotta a súlyt, és a tűzzel vagy a lánggal, a gázzal, ugye a égbalon részével, azzal tudta ugye a magasságát. Magyarországon igen. 10 óra fölött van a magyar rekord is egyébként. Ami a viharsarokból indult és Sopronba érkezett meg a pilóta. Tehát gyakorlatilag 500-600 km végig az országon, 10 óra fölött, természetesen téli időszakban volt, vagy nem, de 18 darab gázpalac körbekötve Viki bácsinak. Elég unalmas lehetett, meg kell mondjam, tehát. Egy átlagos repülésen nagyjából egy órában lehet. Van egy igazán probléma, és a muszáj valamit a műszakról is beszélni. Tehát az, ahogy elhangzott, hogy a balon méretéhez képest van neki tervezhetősége. Most akkor, amikor felszáll, akkor mondjuk így, hogy az üzemanyagban elviszi a maximális mennyiséget, de ezt szépen elhasználja, akkor van egy minimális termelése is neki, amennyi kell ahhoz, hogy normálisan lehessen vezetni a balon, és nem mehet alá. Tehát lehetőleg, ez meghatározza azt, hogy amikor elhasználta az összes gázt, akkor még mindig kéne annyi súlynak lenni benne. Tehát csak annyi, most elég mondjuk voltam belében. Tehát valahol két határ között mozog a dolog, a minimális és a maximális felszálló tömegek között. És akkor ezt nem tudnám, hogy mennyi ideig tud levegővel lenni, egy adott méretű. Szeretnék a balon reggelőzni. Jaj, én csak egy másodpercet. Igen. Fogadom kérdezni. Azt szeretném megkérdezni, hogy amikor tehát egészségesek a pilóták, de az utastól nem kérnek semmiféle elsősegít. Tehát, hogyha véletlenül valaki, tudom én, 50 méteren úgy gondolja, hogy diszkirohamot kap, akkor mit tesznek önök? A részleszállás, ugye ezt így. Igen, ez akkor részleszállás. Hát ugye a részleszállásnál ugye az nagyon sok szabályt felülír. Elsősorban azt jelenti, hogy egyetlen egy dologra kell koncentrálni, az, hogy biztonsággal a földet. Szakad a balon, tarik a háztető, az nem számít. Csak az a lényeg, hogy úgy le tudjunk érni, hogy magát a beteget, akinek rosszul lett, vagy egy infarktust kapott, azt el tudjuk vinni, és akkor nem tudjunk írni hozzá. Úgymond bárhol. Tehát akkor a kolléga mondta, hogy sok szabályt fölír, valóban, tehát a részleszállás bárhova. Első az utas élete. Tehát az azt jelenti, hogy ahova egyébként normális helyzetben nem szállna le egy pilóta, egy részleszállásnál azt gyakoroljuk, hogy ilyen helyre hogyan lehet leszállni. Ezt is meg kell tanulni a pilótának, mit jelent ez? Például egy játszótér. Hát ha arról van szó, és biztonságosan meg lehet csinálni, és ott nyilván gyermekek életét nem fenyegeti, mert üres a játszótér, akkor a játszótérre kell leszállni, és azt is meg kell tudnia csinálni. Nekem volt ilyen feladatom, megcsináltam. De ez már az a kategória, hogy a bölcskérőt, azt mondtam, hogy ez nem annyira. Nem igen, de pont az a lényeg, hogy itt egyetlen egy szempont van, az, hogy az ember, aki uram, bocsánat, rosszul van, az minél hamarabb orvosi ellátásra akar. Hát a kérdés, hogy mitől van rosszul, tehát volt már ilyen, hogy konkrétan valamiről beszélni. Martonvásár település fölött, azt mondta a biztos, hogy hát most már aztán teljesen tengeri beteg, és akkor most szálljunk le. Mondta, hogy most konkrétan nem szállunk le. Martonvásárban van egy azt hiszem, hogy mindig állami gazdaság, ahol a teljes növénygénállományt termesztik és fejlesztik. És ott csak ilyen milliárdos károkat lehet okozni egy balon leszállással, és az igazat, itt most nem. Akkor próbálja meg megoldani a problémát. És kötve van a balon. Jó?
Ne hozzunk magunkra bajt. Oké. Alig tudták körülni. Minden van körülbelül a fölhívjáját. Igen, ez ugye 7 évig nem volt igen. Csak majd ott is a hívják. Az hidrogén nem volt. Az hidrogén az nagyon olcsó. Az olcsó. Hát a hidrogéneznek majd a két megtudás beszél a részre, most azt mondják, hogy ezt járjunk itt. Hidrogénnel van egy alapnak. Kettő darab atomból áll. Egy hidrogén darabból áll. Ez kettő darab atomból áll. Igen. Van egy kicsit. Egész egyszerűen olyan kicsi érdekel, és fele. Ez elég hatásos lesz. A gyár. Ezt ajándékoztam. Ez a szerint is És megvárjuk. Számítógéppel készült törvényvaló. Akkor még csak ilyen próbálat tudott a számítógép csinálni, de 1200-ak a pénzülékről. Ez a rövidhegy, és 3 méteres valamelyik úgynevezett ott a próba. Minta, és ez pedig nem tudom, 31 néhány méter. Egy szlovén olajcég, a Petrol nevű, olyan, mint az A-fordult valamikor Magyarországon. Te már nem emlékszel erre. Ezt küldték nekem, hogy hát akkor sorsor ezzel 400 milliárd kéne repülni egy ilyen olajstól. És ennek alapján kellett megtenni? Ennek alapján. Hogy 58 000 Deutsche Mark az ára ennek a
Meg kikapcsoltál? Hát neked jártunk a Pécset. Ezek Litvániába mentek. Lengyelországba látszik a fölirányból. Atomice. Próbálkoztunk ilyen csiszolárnyővel is. Ebből nem lett igazán nagy márka, ez egy osztrák cégnek, aki ma is az egyik világvezető márka nekik csiszolárnyőket. Kifejlesztettek egy magyar bőrégdalonanyagot. Milyen könyvek? Mi? Nem mondom még rendelkezésre. Videó is készül, jó? Én fotózom csak. Találtál egyet? Hozzám ki. Ki lesz a főnyeremény? Én leszek a főnyeremény. Szerintem akkor jó Ajánlom. Kárpátig út 30. Röpülés lesz. Az jó. Nem látom ezen. Úgyis veszi a Tibi, nem? Ezt tudod. Egy nyertesünk. Én vagyok. Megvan az első tudom. Ő nyert az egyiket. Amelyik szimpatikus, húzd ki. Húzz egyet. Hogy van? Hancsis, bocsis, Marian. Lementek. Bent vannak. Hoppá. Velük történik. Köszönjük a közreműködést. Nagyon ügyesen voltatok. Köszönjük.